Tudok, most se tudok elindulni, hagyja már. Utolsó, mit akarsz? Összenyomott az uborka, vagy milyen? Milyen uborka? Amúgy nem kenyerem a Stumble Guys, csak inkább Stumble Guys, mint Brawl Stars, vagy mi a neve. Biztos. Brawl Stars, na. Végre ki tudtam. Utálom azt. Én is. De, fazd meg! Ja, bocs. Összenyomott, nem tudom, mit csinálni. De, utolsó vagyok, hát most mit akarsz? Mit akarsz? Mondom. Nem, utálom ezt a sajtra ugrálást. Sajtaugrálás. De én nem fogok beérni amúgy. Mondom, nem értem be. Hát. Mindegy, rázva, piasi vagyok. Most én elkezdek kisztízni, de olyan szinten. Nem, ezt a pályát. Én ebben rohadt jó vagyok. Csak te nem úgy. Tényleg. Most téged foglak nézni, Bius. Hogy lássanak téged. Nem tudom, hogy Én Biust akarom nézni, te kutyi... Jaj. Ne magas vagy elő. De mondjam, hogy... Jó, ott vagy, téged néznek, hát. Követem a többieket, mert most Dino, az a Dino, hallod. És a gyerek azt mondja nekem, nem tudsz Stumble Guys-ozni, mint akkor. Ügyi. Gyerünk, Bius. Gyerünk, Bius. Gyerünk, Bius. Gyerünk. Bius. De mi? Mit akar? Bius, te rohadt nem bizony hiányos vagy, te. De mi a... Ez fals. Bius alkoholista. Esküszöm, hogy alkoholista vagy, hogy mit akarsz? Play again, vagy nem tudom mi az. Én már szor vagyok ebben, ez most a hibád. Nem tudom. Tudod, Mikó? Neked jó, nekem amúgy nem tudom Stumble Guys-ozni. Jó, mindegy, kivisszük utolsón, jó lesz amúgy. Velem nem érdemes Stumble Guys, mondom. Nem érdemes Stumble Guys-ozni, jó? Jó, mondom ám. Velem nem érdemes, mert amúgy... de miért ilyen csúsós ez a szar? Mert olyan, mint te. Csis. Azaz, dőljel nekem Hanna. Szívesen. Brö. Ó, le este meg. Azt köpáztam a levegőbe. Spider-Man. A roha, a kurva. Ja. Ez gyerekbarát tartalom, ezért nem kéne káromkodni, de egy gyerek vagyok és káromkodok, szóval ez itt hozzám való. Beértem rá elsőre. Bius, a jó, édes, tudod midet azt? De most téged néznek. De nem fogok beérni, ha mit akar? Így hasztál. De. Meg fogom magam folytani. Mit akarsz? Kurva anyádat, Bius. Hú, basznak, hogy ideges vagyok már. Velem nem érdemes Stumble Guys-ozni. Nem, megint ez a Vissza kéne vennem. Bius? Hát, nem tudom, hogy téged nézlek, Jó, ez így. Bius így. Brö. Nem fogsz beérni. Ha mégis.
Bro. Mi volt az? Limbóztál, vagy mit csináltál? Mi olyan? Ja, nekem semmi. Kirpasztam meg. Nem tudom. Tamást, biztos. Mit vagy? Ötösek ezek a dinók. Most már nem mondtam. Köszi, hogy elérte. Mi adtam? Pius, nem fogsz beérni. Nem fogsz beérni, mi? Pius, tátkozom. Nem fogsz beérni. Seggemben nem állnak bele a szarok. Van a videó. Ja. Tudtam, ja. De Bianca. Helyen. Első. Ben se vagy, de mi van? Ben vagy? Akkor ott a szélén állsz a múlszóval, nem is értelek. Beértem. Biztos. Én már más nézek. Én azt a... Kinek az a vége, hogy egg. This is... Nem tudom kiejteni nevét, mert nem tudok hangolni. És tényleg ott állnak. Elbasztam. Nem tudok játszani ezzel. Tele vagy, vagy mit akarsz? Azt még rám mondja Cseng, hogy alkoholista leszek, mit akarsz? Hallod, azt még rám mondja Cseng, hogy alkoholista leszek, hát? De szarmadó. Gyerünk, Spider-Man. Meg kell keresni ezt a bizonyos helyet, ahol, ezért. Csak úgy szólok, hogy bűs egy alkoholista, és nem érdemes vele játszani. Mi nem igaz? De hogy nem igaz? Ha, ja. Baszni. Nem tudom megbaszni sajnálom. Igen. Leave. Nebből kiléptem. Rohadtul a dék. Nem semmi. Mikor fogok újra kiesni? Nem, várjál. Mindegy, semmi inkább. Biztos valami szarpálya lesz megint. Ez meg mi a tököm? Hát ebben vagyok a legszarabb igazából, szóval. Pálya. Ugye egy pályán vagyunk. De takarodj már! Hát mindegy. Bius. Hú vagy? Vagy te mit csinálsz? Ja, te vársz engem? Igen. Ja. De én a patira nyomtam. Nem is értem, mi a baj. Aztán bagáztak, hogy rohadna meg. Mondom konkrét. Hát jó. Jó. Talán ezt kinyerem, talán mégsem. Inkább mégsem mondom, mint még ide. Segít. De a videóból is lett perc koromába. 12-ből kettem bejött, egy leszek a 20. aki be fog érni talán. Nem volt is basztam. Trending közben. 1 perc alatt beértem, mit akarsz? Hogy van ennyi kupám? Miért mennyi kupám van? 240. De ez jó. És egy koronám. Én nem tudtam róla. Nekem 9 koronám és 3240 kupám. Az jó.
Mostantól a Biussal lesznek számbalgászos videók. Meg másokkal is, ha akartok, akkor gyertek számbalgászni. Meg Biussal is. Csak ezt a másik csatimra kell kitennem ám. Szóval így kell. Ja. Mert az a gamer csatim. Jöhet, amik ilyen 6 hónap ezelőttiek talán. Nem tettem fel a tartalmat is, hát van ilyen 300 feliratkozó. Next up. Ez a legszarabb pálya a világ. Floris Flip. Jó, tényleg. Lefagyott a karakterem, nem tudok menni sehova. Jó? De... Nem tudom, mit csinálni. Ezen leütöm magamat, nem lépsz ki a Stumble csak nézelődj. Nem akarom elcseszni ezt a körömet. Amúgy is mindent elcseszek. Dehogy is. Ja, basz. Hangulat ingadozáson volt, ma is, meg most is van, szóval nem csak volt, hanem slözik is. Egyik pillanatban röhögök, másik pillanatban bűntudom, harmadik pillanatban síró görcsöt akarok kapni, ötödikben meg mérges vagyok. Nem fogok beérni. Tudtam. Valami problémám van. Hívj meg egy partira vagy miatt. Jó, mondom, meghívlak. Csak a leave-re kéne nyomni. Mert nem vagy... Ma nem mondtam valami csúnyát. Leave. Next up. De partiba vagyok, érted? A partit már nem tudom, mit csinálsz már te. Megint, szóval nem értelek. Jön a loading, mit akarsz? Mert reklám. Köszönöm. Nem jó. Várjál, meghívlak partiba. Meghívtalak. Egy partiba tudunk lenni 24-en. Csak 21 embert nem tudok meghívni. Nem már, hagyjar... Hogyha megint adok... Konkrét kiugrottam a pályáról. Megint utolsó vagyok. Én meg foglak folytogatni a nyáriba. Jó, én már nem vagyok első. Nem tetszett egy hógolyó. Hát az a hógolyó. Jó, most már a második vagyok. Fús, akkora nagy... Most már első. Nem tudok szakászni, kijelentem amúgy. Szóval így konkrétan így nem tudok. Beértem már, tudok. Jó, hát látom. Téged a nézni. Hát nem remélem nem fogsz nézni, mert... Hát de te... Hát kösz. Én nem fogom mondani ezt a Szegényként még nem fogja felcsíkni az agyát. Miattad, igen. Akkor azt akarod, hogy legyen a tartó. Igen. Kedves vagyok, tudom. Ez egy sajtkenő pálya. Mi a fa... Ez festékes, te igen hülye. Ez rohadt nagy sajt, hogy ez festék. A sajtot, igen, ilyen hengerre, amivel festeni kell, azzal kell a sajtot is kenni. Igen. Igazad van. Most essék ki szándékosan amúgy már. Lesz szándékosan utolsó, hogy tudjuk együtt partit játszani, mert hát én nem tudok játszani.
Aha, mindjárt. Mindjárt, ha beér a célba, azt akkor persze. Igen. Bius úgy röhög, mint egy pszichopata. Mondom. Hova ugorjuk ilyen? Hova úr, azt mondd meg. Bianca, ne foglak érteni. Oké, letiltalak. Második, akkor a másik kört átcseszem. Vagyis ezt megpróbálom. Én most egy macskát nézek. A bet az nem a patkány. A bet az a denevér. És a macskának az a neve, hogy Squishy Bet. Squishy. Bius alkoholista. Most jó pálya. Össék ki. Csak állj egy helybe. Most igaz. Tani látunk rajta. Úgy vagy. Na leave, arra nyomja. Play game. Itt vagy? Benne a partiba? Igen. Ezt játszottam, amikor felhívtál. Én elvegyülött, és elestem. Jús, ne érjél be elsőnek, jó, már lejutok. Na, fogok, vagy meg. De még beérni nem fogok. Elsőnek És? sem. Hogy kell itt veled, hogy nem kérlek? Hú. De anyára! Hoppá, te merci dod. Lökjél hátra, te így! Oké. Hát és leszek. Anyám! Miért? Még nem tudok. A végre. Na, te csúnya! De megint? Rendover. Jöttek be ilyen gyorsan. Nem tudom. Nem létezünk most már az alkoholista. Ha. Leave. Play again. Helikopter. Ez hülye. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites.
Melyik? So love me Ja, like you alatt. do. La la, love me like you do. Love me like you do. La la, love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. De értem, második. What are you waiting for? Maga. Fading in, fading out, on the Nem edge játszottam. of paradise. Állok. Every inch of your skin is a holy grail I've got to find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. Már is ilyesen. Még egy kört ne játszunk, és abban a videóban. Még én nézek, mondtam, mire. Csinálok akkor a videót. Amit leállítom a videót. Srácok, ennyi volt ez a videó, ha tetszett, iratkozzatok rá, itt a neven be lehet engem jelölni, Bius majd ő kiteszi bejelzésbe az Isztánbulgászat, vagy leírom leírásba is, meg csinálok több ilyen videót is, csak ahhoz Bius is kell, meg más emberek is. Sziasztok! Sziasztok! Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be